A szülőkkel együtt most már a pedagógusok is tüntetnek a Miskolci Kazinczy Általános Iskola új igazgatói kinevezése ellen. Hiába támogatták a régi igazgatót, az intézmény fenntartó központ egy másik jelöltet állított az iskola élére. Hasonló történt az egyik kecskeméti iskolában is, pedig a köznevelési államtitkárság híradónkkal azt közölte, a kinevezéskor azt is figyelembe veszik, hogy milyen viszonya van a jelöltnek, idézem, a helyi környezethez. Sárga rózsával a kezükben tiltakoztak kora este Miskolcon szülők és tanárok közösen a Kazinczy Ferenc kéttannyelvű általános iskola új igazgatójának kinevezése ellen. A szülők már egy héttel ezelőtt is demonstráltak, az előző igazgató megbízatása tavasszal járt le. A posztra a régi igazgató mellett egy új, külsős pályázó is jelentkezett. Két pályázatot 17 testület bírálta. A 17 testületből a most kinevezett külsős megbízott igazgatóasszony egy támogató szavazatot sem kapott. A Klik végül a pályázatokat valamiért eredménytelennek nyilvánította, és az új jelöltet nevezte ki a Miskolci iskola élére, hogy miért, arról az Index két nappal ezelőtt a köznevelési államtitkárt kérdezte. Mi indokolta a vezetőváltást? Erre nagyon rövid választ kaptunk, hogy szakmai indokok voltak. Az a rövid az a rövid válasz van. De úgy gondolom, hogy ezzel a miskolciak sem igazán elégedtek. Az a rövid válasz van továbbra is. És ennél bővebb választ kitől kaphatunk? Ez a rövid válasz van továbbra is, jó? Tehát azt gondolom, hogy nem kellene már a tanév nyugalmát zavarni azzal, hogy próbálkozunk mindenféle oktalan és feltételezéseken alapuló híreknek utána menni. Mi is megkerestük a köznevelési államtitkárságot, csak közleményt küldtek. Azt írják, hogy elsősorban a pályázó végzettsége és tapasztalata számít, és az is, hogy milyen a viszonya az iskolához és a helyi környezethez. Fontosnak tartották kiemelni, hogy idézem, a véleménynyilvánításra jogosultak véleménye nem köti a döntéshozót. Kecskeméten is hiába támogatta a szülői munkaközösség a régi igazgatót ebben az általános iskolában. Információink szerint a teljes tantestület is mellette voksolt, a Klik mégsem támogatta a pályázatát. Úgy tudjuk, rajta kívül egy jelentkező akadt, akiről később kiderült, nincs intézményvezetői szakképzettsége, pedig azt a köznevelési törvény előírja. A régi igazgató korábban a baum.hu-nak azt mondta, 23 évig vezettem az iskolát, hogy jól vagy rosszul nem az én tisztem megítélni, amellett ugyanakkor nem vagyok hajlandó szó nélkül elmenni, hogy ugyan a másik pályázó nem felel meg a törvényi feltételeknek, és ezzel a Klik vezetése is tisztában van, mégis őt támogatják. Ez törvénysértő. Az új pályázó végül visszalépett. Az MSZP szerint az államosított oktatási rendszerben nem tudnak kihez fordulni a szülők. Ide vezet a központosítás. Korábban is volt olyan, amikor egy iskolai közösségnek vagy a szülőknek nem felelt meg egy adott igazgató, de a korábbi rendszerben, tehát az államosítás előtti rendszerben az önkormányzathoz, mint fönntartóhoz tudott fordulni a szülői közösség, hiszen egy idő után szavaztak a polgármesterről. 122 iskolában egyelőre még mindig nincs igazgató, mert a pályázat eredménytelen volt. 37 intézményben még jelentkező sem volt a posztra.